Születtem, itt nőttem fel, iskoláimat itt végeztem. A 7 osztályoknál akkor annyi volt a kötelező, úgyhogy osztályom a 7 van. Na. Aztán azután jártam a mezőre, napszámba, hova is. Na. Erdészetni, csemete ültetni is. Ilyenükre, mikor otthon nem kellett segíteni. Meg volt a föld, de hát azt művelni kellett. Jaj, hát mi már gyerekkorunkba kellett menjünk. Mi már 10 éves korunkba kellett menni a mezőre kapalni. Úgyhogy ma nem úgy volt, mint most. Volt egy öreg bácsi, nálunk sokat járt, dolgozott nálunk, sokat tanított meg minket kapalni. Hát ott a ledényben dolgozott. Abban az időben ismerkedtem meg vele, aztán akkor, hogy az apja beteg lett, hazajött, aztán akkor így ment tovább az ismerkedés. 18 éves, 56-ban jöttem ide, és én 38-ban születtem. 18 éves. És akkor már Nusika ugye 57 májusban megszületett. Például, hogy nem volt játék, mi vartunk babát, készítettünk labdát, akkor voltak többféle játék, amivel játszottunk, nekünk ezek voltak például. Akkor nem lehetett kapni az üzletbe. Mi babát vartunk, rongyból, arra ruhát, ahol játszottunk. Labdát tudod, mit csináltunk? A tehént megpucoltuk, a szőrzit összegyűjtöttük, belétettük harisnyaszárba, forró vízbe tettük, s avval labdáztunk. Hát a nem szökött, csak ha lehetett vele labdázni. Mekkora mennyi szőr gyűjtöttünk, akkor a labda lett. Na. Úgy, olyasmi volt. Akkor a koccozás, hát az már azután is olyan játékok voltak. Aztán együtt, hogy na, mint körben áll a kislányka, mikor többen voltunk, lássuk ki lesz a párjas. Akkor tüzet viszök, ne lássátok. Hát az iskoláról én szerettem az iskolát, nem volt probléma. Óvoda is volt ma, úgyhogy jártam abba is, de én az iskolával nem voltam kétségbe. Az én időmben például tiltották a vallást, úgy konfirmáltunk, hogy sokszor az iskolából elszöktünk vallásra. Hát nem, hát izé volt ez a csendkorszak. Aztán azután belé nyugodtak, de mi voltunk a legelsőn konfirmálók, ma addig áldozó csütörtökön konfirmáltak. A mi izén volt, a mi korosztályunk a legelső ki vasárnap konfirmált, azután megmaradt vasárnap. Addig mindörökké áldozó csütörtök volt. Pünköst előtti csütörtök. Pünköst előtti való hét, már aztán nem a nagy hét, volt az áldozó hét. Hát nem lehetett kapni, mondom, semmit az üzletekbe. Nem volt semmi, és mi volt? Hát ahogy mindenre kellett vinni tojást, akkor petróleumra például, ha mondjuk úgy mondtuk gáz, de hát az rendes neve ittes petróleum. Ez csak így gáz, az úgy volt, de rendes neve petróleum. Ugye a lámpába kellett. Azért tojás kellett vinni, vagy tyúkot, vagy tollót, ilyesmiköt. Másképp nem adtak, s több minden volt,
élelmiszer, amire mind kellett vinni, így, mert másképp nem adtak. És még úgy is nehéz volt. Nem lehetett kapni. Kevés minden volt az üzletben. Hát én akkor, mikor bejött a csehkorszak, mennyi, 38-ban, 44-ben volt a változás, hát én olyan 10 éves mi. Na, 10 éves. 10-12 éves mikor. Akkor felavattak pionírnak, aki jobban első tanulók előre, utána akkor jöttek megint több szakaszba, tudod, avatták pionírnak a gyermeköket az iskolába. Volt egy piros nyakkendő, és avval kellett iskolába járni. Hát én nem voltam, én csak a mezei munkán dolgoztam. A házi munkán és mezei munkán, én nem, más munkám nem volt. Úgyhogy kollektívben szintén kollektívtag nem voltam, de volt részem kapáló, veteményessé. Azért adtak veteményest. Kimérték, mennyit kellett megdolgozni, a veteményes hályrás, azt meg kellett dolgozni. Akkor kapálón volt elég, mert akkor az erdészetnél is vállaltam, kollektív erdészet, család, ne félj, mert nem kellett szépen nőjek. A mi életünk ilyen volt. A mostaniak azért nem értik meg, mi azért értsük meg a nehézségeket, és már mi időnkben sokkal nehezebb volt, mint most. Nem volt annyi pénz, mint most. De úgyis meg kellett lenni. Csehkorszakban nem beszélhettél akármit, de most már beszélhettél akármit, szabad voltál így. Fel volt szabadul veleget minden, és volt az üzletekben is elég jól minden, de már az előtt volt. Már az előtt volt. Úgyhogy eleinte volt olyan nehéz, de azután már aztán kezdett lenni a cseh időben és a vége felé. Akkor volt az az idő a cseh időben, hogy jegyre adtak kenyeret, minden. Akkor annyira emlékszem jobban, hogy féltünk, hogy na jönnek, elmenekültünk az erdőre, mi is felmentünk a barlangon, még ott félre oldalba, Hidagoszó úgy hívják, oda voltunk menekülve. Hát más felett nem tudom, mert féltünk, hogy jönnek az oroszok. És azok törtek, zúztak, rontottak mindent, nem kíméltek semmit. Amikor a háború volt, azután bizony a háború, ha már ugye megvolt, de apu még koncentrán volt, nem volt itthon. Anyu beteg volt, nem tudott menni a bárónak, hogy mindenit, ugye a báró még elvetett minden, de be kellett takarítani, és akkor küldték direkt így a népeket. Anyu beteg volt, nem tudott menni, ha másnap jöttek, vagy már akkor nem tudom azt megmondani. Nem megvárték a gumibottal, még én is kaptam. Elmondtam, ne üssék, már beteg. Menj át a taknyos Leonka. Nem vagyok taknyos, visszafuttam megint. Még én is kaptam a botból. Na. Akkor se féltem tőlék. Azt mondták nekem, menj át a taknyos Leonka, ilyen nem volt. 44-45-ben háború, 46-ban volt egy nagy szárasság, tavasszal lett egy kicsi eső, és augusztusban lett, de akkor ez csak egy kevés. Egész nyáron egy csepp eső nem volt.
Akkor nagyon sok gyermek megkapta a vérhast, többen meghaltak innen a faluba és a vérhas. Nagy melegük voltak, úgyhogy akkor termény nem lett. Amikor egész nyáron eső nincs. Szedtük a cserepalapit a marháknak, hogy ki tudjuk találni. És a töröbúzakörről, ami olyan vékonyon, de hát cső nem tudott lenni. Azt learadtuk, és összekötöztük, úgy, hogy ki tudjuk valahogy találni az állatokat. És ami kicsi búza, és nagyon kevés lett, csak amelyik erős jó volt ott, annak a szalmája, és úgy találtuk ki az állatokat is. Aztán legelején ugye még nem volt olyan nehézség, mert akkor még az országban volt minden. Azután jött aztán a nagy nehézség, és ezelőtt a földből éltünk. Nem volt itt a faluban sem munkahely, míg aztán a bánya nem nyílott meg. Aztán azután lett meg kőbánya, borvíztöltő, de akkor ifatösök az erdőn, mindazok megvoltak, hogy sok munkahely lett itt Vargyason is. Volt a kollektív gazdaság, onnan adtak ugye osztalékot aztán. Meg volt, hogy mennyi is onnan járt, akkor osztalék, és adtak gabonát, takarmányt, mindent. Annyi, hogy miha részébe dolgoztál volna, jó. Csak hát akkor nem kollektív gazdaságban részedett, megkaptad mennyi járt, mennyi munkanapod volt azután. És a veteményest te úgy kaptad, meg volt, hogy mennyit kell vállalni a veteményesé. Hát tehén jó, akkor ló, bornyú, ezek mind disznó, majorság, liba, ruca, tyúk, minden volt. Na, majorságot azt tartottunk. Akkor szerződtünk disznót le. Disznót nem igen mi, inkább bornyút, mert azért adtak töröbúzát, azért járt töröbúza. Amikor leadtuk, meg volt hány kilós kell legyen, és mikor annyi kilót elért, akkor vitték, áldottak rá a töröbúzát. És abból tartottuk az állatokat tovább. A majorságot, csak minden. És disznót, még tehát disznót inkább csak annyit tartottunk a szükségletünkre. Na, akkor még nem volt úgy felszabadulva, hogy mész ide-oda vásárolni. Abban az időben minden. Nem volt ilyen szabad piac, mint most.